A köztársasági igazságügyi miniszter közölte, tárcája az utóbbi 1 hónapban 4 végrehajtó ellen tett fegyelmi feljelentést méltatlan viselkedés miatt. A végrehajtói kamarához 1 év alatt 217 panasz érkezett a munkákra, de egynek sem adtak helyet a polgárok, ezért a tartományi ombudsmanhoz fordultak segítségért. A végrehajtók munkájára számos megjegyzés, panasz van, ami munkájuk jellegét tekintve nem is meglepő. A végrehajtás ugyanis a hatóság jogerős döntésében foglaltak kényszerrel történő biztosítása, amely elsősorban a végrehajtással érintett személy vagyonjogát érinti. A végrehajtók munkájára vonatkozó panaszukkal a polgárok az ombudsmantól kértek segítséget. Először is, hogy kihangsúlyozzam, nem vagyunk illetékesek ezen a téren, de azért a polgárt mindig ellátjuk tanáccsal. A polgároknál az a legnagyobb baj, hogy nem veszik át a végzéseket, különböző dokumentációt, amit postán keresztül vagy más módon kézbesítenének ki, ha átvennék, és ilyen esetben az új törvény szerint, a legújabb előírások szerint a bíróságon a hirdetőtáblára kiakasszák ezt a végzést, és ez ugyanolyan, minthogyha átvette volna a polgár. Ezért történik meg, hogy egyszer csak jön a levonás a nyugdíjból, és a polgár nem tud semmiről. Ekkor szoktak hozzánk fordulni. A mi munkánk során észrevettük, hogy itt sokszor a polgároknak igaza is van, tehát a kézbesítés meg sem kísérelték, tehát csak ugyan aláírta a kézbesítő, minthogyha átvette volna a polgár, vagy a másik eset konstatálta, hogy nem bírta ki kézbesíteni az iratot. Ezért szoktuk a polgároknak ajánlani, hogy minden átiratot vegyenek át, és használjanak ki minden lehetőséget, föllebbezzenek. Több lehetőség van a végrehajtó eljárásban, tehát ők kérhetik a szabálytalanság elhárítását is, és hogyha ennek nem tesz eleget a végrehajtó, akkor a bíróságnak kell erről dönteni. Részben megértem azokat a polgárokat, akik a jogvédőhöz fordulnak a problémájukkal. Mégis azt javasolom nekik, hogy éljenek a törvény adta lehetőségekkel, ilyen például a végrehajtás elrendelésére vonatkozó panasztétel. Ezen kívül más jogi eszközöket is használhatnak. Ilyen esetekben a polgári jogvédő nemigen segíthet rajtuk. Tanács azonban mindenképpen kérhető tőle, illetve a községekben működő jogsegélyszolgálattól is. Ha a polgár azt állítja, hogy nem tartozik ezzel az összeggel, akkor a saját szavaival megírja. Vagy hogyha úgy gondolja, hogy a költségek nem jó vannak megállapítva, meghatározva, itt is vannak problémák, mert megtörténhet, hogy az eljárás elejétől a megfizettetésig a polgár befizetett bizonyos összeget, és akkor már a költségek nem arányosak a tartozás értékével, ilyenkor csökkenteni kell a költségeket is. Tehát ez is egy tény, amire hivatkozhat a polgár. Legjobb ezekhez a jogsegélyszolgálatokhoz fordulni, de saját maga is a polgár el tudja olvasni, és tudja, ott vannak a befizető vények, tudja tehát, hogy ő mennyit fizetett, saját szavaival is mindig ezt megírhatja, és minden dokumentumon, amit kap, tulajdonképpen rajta van az utalás, hogy kihez fordulhat, és milyen alapon. Ami a költségeket illeti, itt próbáltunk kihatni a közvállalatokra, hogy próbálják kikerülni az ügyvédek szolgáltatását, hogy ne növeljék a költségek összegét ezzel is, és látjuk most már, hogy elég sok közvállalat saját maga szerkeszti meg ezt az alapdokumentumot, ami alapján indul a kényszermegfizettetés, és itt megspórolnak a polgárnak körülbelül 6000 dinárt. Annyival kisebbek a költségek ebben az esetben. Nikola Selakovics igazságügyi miniszter a végrehajtók nemrégi közgyűlésén bejelentette, hogy a tárca gyakrabban ellenőrzi majd a végrehajtók munkáját. Treba insistirati
Az etikai normák tiszteletben tartását szorgalmazzuk, és a végrehajtói szakma becsületét szeretnénk növelni azzal, hogy viselkedési szabályokat állítunk fel. Azt is elmondta, hogy 2011, azaz a végrehajtásra vonatkozó törvény elfogadása óta elegendő idő volt arra, hogy kiderüljön, hol kellene javítani rajta. Az Igazságügy Minisztérium április 1-én meghirdeti a közvitát és közzéteszi annak programját, meg a törvényjavaslat szövegét is. A tárcavezető kitért arra is, hogy a törvény nem csak a végrehajtók, hanem az egész állam számára jelentős. Ezért a közvita nem a megszokott 30 vagy 45 napig tart majd, hanem legalább 90 napig, hogy minél többen mondhassanak véleményt.